Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti, nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. Isti,
nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit a szalai. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja.
A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti Isti, nem vágjátok Istit, a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifogadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az arckaja, kell mehetne a futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak.
Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavain. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, kell mehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak. Isti. És ti nem
vágjátok Istit a szalait. Hallgass rá, az bizti, hogy kifakadsz a szavaid. Mókás a kopasz, nincsen aki bántja, mert a Rambónál is durvább a GTA-s body countja. A levelektől nincsen hely az asztalán, de elintézi a dolgot a spanya, Yaman Rastaman. Annyit vezet az ackaja, elmehetne futárnak, benyom egy hurka burgert hátulról, meg hárman dudálnak.